Én akkor sem emlékezett volna. Kutatott az emlékezetében, megpróbálta felidézni a szavakat, melyeket beborított a sötétség. Talán egy vers volt. Egy gazdag költő mondta, hogy pénzért bármit megvehetsz, amit akarsz, de ez így nem igaz. Vehetsz rajta ennivalót, de az étvágyat nem veheted meg. Vásárolhatsz orvosságot, de egészséget nem kapsz érte. Megveheted a tudást, de bölcsességet nem árulnak. Könnyen válhatsz feltűnővé, de szépséget nem kapsz hozzá. A szórakozást megveheted, de örömet nem kapsz mellé. Lehetnek ismerőseid, de barátokat nem vehetsz. Megkapod a szolgálókat, de hűséget nem vásárolhatsz. Lehet sok szabadidőt, de békét nem vehetsz. Pénzzel bárminek a látszatát megveheted, de a belső tartalmat nem kapod meg. Tartalom. Rendben van, barátom. A többit majd elintézzük, de menj is készülő. Kész a saláta. Más nem maradt. Holnapra gondoltam. Kaptál engedélyt? Holnap kimész, ugye? Igen, hála az égnek. Mióta nem láttad a családodat? Már 4 éve. Örülök, hogy holnap találkozunk. Klassz. Megyek az estéig már. Áldjon meg az ég! Ebből tegyél még bele. Rendben, anyuka. De ne túl sokat. Annyi talán elég lesz. Nagyon jó, hogy itt van. Igen. Szia, nagyapa. Szervusz, kedvesem. Jó estét, apa. Szia, apa. Szervusztok. Szia, apuka. Szia, nagypapa. Szervusz, apuka. Jó estét. Ülj le, apuka. Jó estét kívánok mindenkinek. Köszönöm. Jó étvágyat. Ó, Allah, kegyelmes úr és mindenható. Te döntöd el, hogy kinek adsz és kinek nem. Óhajod szenté vagy földön futóvá tehet minket. Ó, Uram, add, hogy szenté legyünk és megháláljuk áldott jóságodat. Úgy legyen. Úgy legyen. Úgy legyen. Jó étvágyat. Jó étvágyat. Köszönjük. Minden este kivétel nélkül pontosan 7 órakor volt a vacsora Emin Saruhanli házában. Bár Kadir nem lehetett együtt a családjával, mégis pontosan ugyanakkor fogyasztotta el az egyszerű vacsoráját. Nem tudatosult benne, hogy mit eszik vagy mit iszik. Kadir számára mindennek nyers burgonya íze volt, de a tudat, hogy a családjával egy időben vacsorázik, elég volt a boldogságához. Add ide a sót. Ez igazán finom. Apuka kér salátát? Nem, köszönöm. Egyél abból is, az Mindent nagyon jó. megvásárol? Persze. Igen, persze. Egyszer egy szép napon Kadir kijön a börtönből, és újra egy asztalnál ül majd a családjával. Évek óta erről az estéről álmodott. Még nem tudta, hogy az idilli kép a családról egyetlen éjszaka leforgása alatt szerte foszlik. A Saruhanli család tagjai az üzleti sikereiknek köszönhetően országszerte nagy csodálatnak örvendenek. Jisem Saruhanli esküvőjének előkészületei mindennél fontosabb helyet foglalnak el a család életében. Csupán a mennyasszonyi ruha több mint 1 millió lírába kerül. Jisem Saruhanli esküvője fontos társadalmi esemény. A mennyasszony Mehmet Ali Saruhanlinak az egyik vezető üzleti... Vajon mennyi pénzük van ezeknek az embereknek? Na, túl sok pénz korruptá tesz. Annyit sikerült megtudnunk, hogy Mehmet Ali Saruhanli egy egész repülőgépet kibérelt a 17 órás repülőútra. Isztambul... Kadina, te neved is Saruhanli, ugye? Az esküvőt tartják.
És most az időjárás. Így igaz, barátom. Lehet, hogy a nagybátyádról van szó? A keleti megyékben azonban először... Mehmet Ali Saruhali. Mekkora poén lenne. Nem, szó sincs róla. Tessék, Mehmet úr, jó étvágyat. Drágám, már napok óta hívni akartalak. Nagyon vicces, jó, én megértelek. Igen, hogyne, egyetértek. Orhán, gyermekem, tegnap beszéltél Durákkal? Ezt fel kell vennem, apa, ne haragudj. Halló? Várj egy percet. Ma láttam Mehmetet a dzsámiban. Suná asszony hitvesét. Beszélgetett valakivel. Elhangzott Kadir neve. Emiatt persze jobban figyeltem. Aztán lassan rájöttem, hogy ők egy másik Kadirról beszélnek. Ezért jutott az eszembe. Te beszoktál menni Kadirhoz? Allah kegyes és igazságos. Allah kegyes is bizony mindent lát. Legalább mondjál igent vagy nemet, vagy bólincs, az is jobb a semminél. Áldott ünnepet, Aminov. Köszönöm, fiam, örülök, hogy ma este eljöttek Büsrával hozzánk. Legyünk egyet. Csak a bajt hozzá. Menjünk, bátyám. Figyelj, mi lesz, ha Kadir megtudja, hogy nem válnak el? Se baj, majd megoldjuk. Apa, bemutatom az új polgármestert, meg kéne ünnepelnünk. Polgármester úr, köszöntöm Önt Ödemisben. Emin Saruhani. Köszönöm, Emin úr. Nagyon kedves. Sokat hallottam önről a helyiektől. Mesélték, hogy milyen sokat segített a környék fejlődésében. Köszönöm. Igazán kedves tőlük. Megteszem, ami tőlem telik. Még ha nem is nagy összeggel, de úgyis a szándék a legfontosabb. Szeretem, ha rendbe mennek a dolgok. És Allah segítségével minden sikerül. Nagyszerű, nagyszerű. Biztos többen megkérdezték már, hiszen önnek Saruhani a neve. Van valami köze Mehmet Ali Saruhani családjához? Nincsen. Pusztán névazonosságról van szó. Hát hogyne. Mi más lenne? Igazságos előtt. Szia. Szia, beszéltem apáddal a dzsámiban. Megígértem anyámnak, hogy ma átmegyünk. Te mész. Én maradok. De siess vissza. Az én anyámhoz is megyünk. Ha megkérdezik, hol vagy, mit mondjak? Fáj a lábam. Nem kell hazudnod. Tegnap óta jobban fáj. Jól van. Jasár! Nincs itt. Lemegyek a kertbe, Binnur kedvesem. Szólj a férjednek, hogy ne sokáig késlekedjen. Rendben, szólok neki. Anyukám, kivasalnád ezt nekem? Add ide, kicsi, majd én kivasalom. Anyádnak így is nagyon sok a dolga. Kivélted a szemetet. Siess vissza. Jó reggelt, apuka. Jó reggelt, kedvesem. Kübrá! Áldott ünnepet, apuka. Neked is, neked Mi is. a baj, anya? Áldott ünnepet, nagyapa. Neked is, kicsim. Apuka, az ég áldjon meg téged. Neked köszönhetem, hogy van otthonunk. Minden nap imádkozom, érted? Téged is áldjon meg a teremtő, kedvesem. Apa, neked van szemeted? Szeretnél valami, drágám? Ma is nagyon szép vagy, Sahika drága. Gondolod? Csinos a ruhád. Van kedved bejönni? Nem, kiviszem a szemetet. Ha van, add nekem. Nincs, drágám, de köszi.
Akkor majd máskor. Szervet, elkészültél? Épp fürdik, apuka. Gyere be, ha akarsz. Nem, szólj neki, hogy kint várok. De meg felvehetnél végre valami illendőt. Az ünnepekre vendégeink lesznek. Áldott ünnepeket. İçmeden savururlar. Bizim köyün adeti sevmeden ayırırlar. Sevmeden ayırırlar. Haydi yavrum neylemeli, neylemeli. Áldott ünnepeket. Kadir! Bácsikám! Fia! Anyám! Anyám! Fia! Kadir! Tényleg hazajött hozzánk. Itt vagy. Senkinek sem szóltál róla. Ó, drágám! Úgy érezte magát, mintha régóta haldokolt volna a szomjúságtól, de sehol sem talált egy pohár vizet. Fazilet megkönnyebbült, mintha valaki hirtelen egy egész kutat adott volna neki ajándékba. Kadir! Végre nem érezte szomjasnak magát, hiszen hazatért az imádott fia. Kadir! Ez drága jó hír! Szia, bácsikám! Végleg kiengedtek? Nem, csak az ünnepekre jöttem. Ó, de jó, hogy itt vagy. Ó, kedvesem, hála az égnek. Ha jól értettem, még vissza kell menned. Hála az égnek. Üljünk le. Kadir, éhes vagy? Most csináljuk a reggelt. Ne. Van kávé. Jól vagyok, köszi. Igen? Mi neved? Limonádé. Már is az limonádé. Én drága fiam. Kadir. Tényleg 4 éve nem szóltál az apámhoz? Nem. Ha valamit kimondok, komolyan is gondolom. 4 éve figyeli az arcomat. Hát, ha kinyitom a számot és beszélek. Egyetlen egyszer sem ellenkeztem vele. Amit kért, azt megkapta tőlem. Nézd, ennyi jogom nekem is van. Az én Kadirom. Te vagy a szemem fénye. Te jelented nekem az egész világot. Mit művelsz? Mi történt? Mi a baj? Én csak a telefonjával akartam játszani, de... Töltsd fel. Egy darabig a tiéd lehet, én nem használhatom. Töltsd le, amit akarsz. Na menj gyorsan, gyerünk, gyerünk! Drágám. Ó, vigyázz, fiam! Szia, apuka! Szervusz, Binnu. Segítsd le a nagypapa kabátját. Add ide, nagyapa. Nem, megoldom. Ezt nézd meg! Megint egy telefon? A bácsikám nekem adta, komolyan. Szervet volt? Én voltam. Vége, ugye? Nem, egy kevés még van hátra. Akkor hogy jöttél ki? Külön engedéllyel. Az ünnepre. Nem mondd, hogy velünk akarsz jönni. Legközelebb elmegyek. Engedéllyel, ugye? Igen.
Legyen az ő dolguk. Tedd le a telefont. Tartsd meg. Apa! Mondd. Nyisd ki az ablakokat, és engedj be friss levegőt. A gyerekek még megfulladnak idebent. Az én házam, az én szabályaim. Apa, itt nem lehet levegőt kapni. Nem tanulsz, ugye? Nem tanulsz semmiből. Mondjad. Folytasd, mondd a szemembe. Ó, édes teremtőm. Áldott ünnepet, kedvesem. Köszönöm, áldott ünnepet. Áldott ünnepet, fiam. Köszönöm, köszönöm. Áldott ünnepet, lányom. Áldott ünnepet, drágám. Áldott ünnepet. Áldott ünnepet, papa. Kösz. Áldott ünnepet, fiam. Áldott ünnepet, lányom. Áldott ünnepet. Kadir, de örülök. Köszönöm. Áldott ünnepeket. Köszönöm. A legjobban. Áldott ünnepet. Köszönöm. Áldott ünnepet, uram. Áldott ünnepet. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, uram. Áldott ünnepet. Szerinted ez jó lesz? Áldott ünnepet. Miért küldünk ilyen sok húst, nagyapa? Mi legyen? Tegyük be a mélyhűtőbe, aztán megesszük, mi? Jártál már valaha Núria néni házában? Jártam. És benéztél a szobákba? Nem, nagyapa, nem néztem be, de egybe benyitottam, mikor a mosdót kerestem. Üres volt a szoba? Szóval üres volt, de miért mi rendezzük be a szobáját? Ide figyelj, nem mi rendezzük be. Mi Allah akaratát hajtjuk végre. Ha adakozunk, nem dicsekszünk. Miért? Mert senkinek sem kell tudnia, hogy adományt osztunk. Sem, hogy kinek adunk, sem azt, hogy mennyit. Érted már? Ha a szomszédunk éhezik, akkor mi nem henyélünk. Nézd, ha egy szót is visszahallok Hakántól, abból nagy baj lesz. Nem, dehogy, miért tenném? Hallgatok. Szerencsénk van, mert mi megvehetjük, amit akarunk, és megehetjük. A lényeg, hogy segítsünk azoknak, akik kevésbé szerencsések. Világos? Igen, nagyapa. Nagyszerű. És most add ide nekem azt az ízét. Mit, nagyapa? Azt. Mit? Azt. Azt a... Tessék, apuka. Köszönöm. Áldott ünnepeket. Szép munka. Áldott ünnepeket. Tessék, itt van. Üdvözlet, szomszéd. Áldott ünnepeket. Köszönöm szépen. Nektek is. Vedd csak el. Ez a szorító. Ez a derékszög. Kombinált fogó. Húpos fogó. Idegvágó. Átlós fogó. Kalapács. Tipli. Csavar. Szögek. Emin, miért hagytál el minket? Nagyapa! Ha?
A nagymama hív téged. Ha? A nagymama keres. Jól van. Mindjárt megyek. Rendben. Jó. Büsra, Ahmed nem jön át? Később se jön? Nem, mert fájdalmai vannak. Értem. Főzzek egy teát, bátyám. Az nagyszerű lenne. Drágám, csináld a dolgodat. Én majd megfőzöm. Akkor én hozok még az uborkából. Itt kevés van, és apa szereti a vacsorához. Persze, hozzad. Egészségedre. Mi történt a poharammal? Eltört sajnos, ki kellett dobni. Te nem itt laksz a családdal? Mit csináltam? Hagyd abba! Hagyd abba! Először beszéljünk, aztán megoldjuk. Mondd el. Mégsem váltál el attól az embertől, Büstá? Mutasd a karodat. Azonnal mutasd meg. Bátyám, nincs ott semmi. Mutasd, gyerünk! Mutasd! Nincs semmi, nézd! Büsra, miért vagy még vele, drágám? Az én hibám volt, bátyám. Minden az én hibám Mi volt. volt a te hibád az ég szerelmére? Ha a helyzetben valaki nem hibázott, az te vagy. Én 4 éve vagyok börtönben, és nem panaszkodom. Érted van? Csak érted? Apám volt. Miatta nem váltál el, ugye? Nem, dehogy nem miatta. Mindjárt jövök. Bátyám, Maradj kérlek! itt, Büsra! Aylen! Maradj! Nem menj sehová. Nem láttad apámat? Nem, Kadir. Kalapács! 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 Mit bámulsz? Mit bámulsz rajtam? Mondtam, hogy bemegyek, ha készen vagyok a munkámmal. Büsra és Ahmed még házas? Látom, már megint kezdett, Kadir. Mit tegyek? Üljek a sarokban és hallgassak. Apa, kérdeztem valamit. Még mindig házasok? Igen. Te akartad így? Én akartam, igen. Miért? Mit gondolsz? Tudod, hogy mi a házasság? Te meg házasodtál? Miért adtál engedélyt? Elvetted volna azt a helyes lányt Izmirből. Nem akartam elmenni, apa. Nem akarok elköltözni a családomtól. Sosem értettél meg. Én mindig a családommal akartam lenni. Seville hajlandó volt ide költözni. Belement abba, hogy itt lakjon. Tönkretette volna az életét, értem. Tönkretette volna az életét, mert ez itt a pokol? Nem így értettem, apa. Pontosan tudod, hogy mire gondolok. Ismerlek téged, nagyon jól tudom, mire gondolsz. Jól tudom, mi túl egyszerű emberek vagyunk neked. Te egyetemre jártál, mindent jobban tudsz a bátyáidnál, az anyádnál és az apádnál, mindent jobban tudsz.
Várj egy percet. Miért váltottál témát? Nem rólam van szó, hanem Büsráról. El kellett volna válnia Ahmedtől. Vissza kellett volna költöznie ide. Még egyszer megkérdezem, te megházasodtál? Megkísértem azt az embert. A felesége bátyja nyomorította meg. Én mondtam, hogy kísérd meg. Van fogalmad arról, hogy az a szegény lány otthon megy keresztül? Ne avatkozz bele, azt mondtam! A házasságban előfordul az ilyesmi. Lesznek jobb és rosszabb De lila napok. volt az egész test! Ne ordíts velem! Mit képzelsz, ki áll előtted? Az én családom, az én szabályaim! Ha nem értesz egyet azzal, amit mondok, menj és alapíts egy saját családot! Ez a családom! Ahol én vagyok a család feje. Változz egy kicsit, apa. Muszáj lenne megváltoznod. Nem változom, én így vagyok jó. Áldott ünnepeket neked is, apa. Majd, ha békén hagysz. Büsra, gyere kis húgom. Drágám, kérdezek tőled valamit. Együtt akarsz élni azzal az emberrel? Tudod jól, hogy Ödem is egy kisváros. Felejtsd el egy percre Ödemist, válaszolj a kérdésemre. Tudod, Ahmed nem olyan rossz ember. Csak amikor hibát követek el... Büsra, kell vagy nem kell? Például reggel. Mondtam, hogy várnak a szüleim. Ő azt mondta, hogy fáj a lába, és nem hazudott. Nagyon fáj a lába, tudom jól. Különben itt lenne. Akarod vagy nem, Büsra? Nem ismertük egymást túl jól, mielőtt összeházasodtunk. Talán ebből adódtak a problémáink. Ha előtte jobban ismerjük egymást, akkor... Válaszolj, együtt akarsz élni Ahmedtel, vagy nem? Értem. Majd elintézem. Bátyám, könyörgök neked, hagyd abba. Megígérem neked, hogy ezúttal senkinek nem esik bántódása. Megígérem. Többé téged sem fog bántani senki, Büsra. Ígérem neked. Hozd ide a Koránt, és megesküszöm. Nem, bátyám, ilyet nem csinálhat. Hozd csak ide, akkor talán elhiszed. Sajnos meg kell várakoztatnom egy kicsit, Mehmet úr. Ilhan úr még nem fejezte be a megbeszélést. Megértem. Köszönöm szépen. Befejeztük, ami a szervezettel kapcsolatos. Természetesen, ahogy óhajtja, miniszter úr. Szólok az embereimnek és elintézzük. Ön merre lesz, amikor megvalósul? Haha, Göcek. Az szép hely. Én akkor épp Isztambulban leszek. Igen. Persze, nem sokára beszélünk, miniszter úr. Szívélyes üdvözletem. Szép napot önnek. A feleségét is üdvözlöm. Mehmet, elnézést, hogy megvárakoztattalak. Te még akkor is dolgozol, amikor nyaralnod kéne, ha? Mit tegyek? Nélkülem képtelenek elvégezni a munkájukat. Mit iszol? Megkérdezték, mit iszol? Já, persze. De nem kérek semmit. Amúgy sem maradok sokáig. Ez... a te meghívód az unokám esküvőjére. Ma este indulunk. Mehmetem. Bárcsak elmehetnék. Nagyszerű élmény lenne. Messze mehetnék innen. Osztoznék az unokát boldogságában.
De tudod, hogy milyen helyzetben vagyunk? Minden az én nyakamba szakadt. Nem vehetek ki szabadságot. Ezt ismerem. Apád hogy érzi magát? Van változás az állapotában? Nincs. Ugyanolyan. Ahogy láttad. Attól tartok, hogy már nem is fog változni. Az utalás rendben van, ugye? Csak kérdem, mert az embereim mindent elintéztek. Rendben van. Köszönöm szépen. Segítőkészek voltak, az ügyvezetőd is. Nagyszerű. Ha ez az üzlet sikerrel jár, te is más dimenzióba kerülsz. De bevallom, hogy minket, mint Verdana csoportot is más ligába repít majd a siker. 9 országból szereztem pénzt, hogy meglegyen a hitel, ami kell. Ehhez profi játékosok kellenek. Azért fizetek, hogy ott lehessek veled. Sikerülni fog. Tudom, Ilhán. Nem igazán kedvelem az esküvőket, a felhajtást. Elsősorban azért megyek, hogy üzleteljek a nászommal. Találkozzunk, amikor visszajössz. Persze, hogy találkozunk. Üdv apádnak. Átadom. Szervusz. Marha. Gazember. Ne sírj, ne sírj. Töröld le a könnyeket. Ne így kelljen elmennem. Ne sírj, kérlek. Kisfiam. Jól van. Menj be a házba. Menj be szépen. Sétálni indulsz, öcsikém? Nem, visszamegyek. Lejárt az ide. Elviszlek. Apánk dühös lesz. Gyere már! Hogy telnek a napok? Nálam? Jól. Az étteremben dolgozom. Most, hogy kint voltam, kicsit nyugodtabb leszek. Megtanultál jól főzni, ugye? Én mindig jól főztem, drága bátyám. Tényleg? Mi miért nem tudjuk? És vajon én miért nem tudom, hogy Büsrá nem vált el? Azért, hogy ne kerülj még nagyobb bajba, Kadir. Esküszöm. Bent tudom, meg igaz? Nekem nincs közöm hozzá. Ha elmondom, míg bent vagy, belebolondulsz. Hagyj békén, ne aggódj már. Tudod, hogy mibe bolondultam bele? Hogy 4 év alatt egyszer sem látogattál meg. Tudod, hogy mi a helyzet itthon? Apánk nem engedte meg, igaz? Én senkit sem hibáztatok. Kérdeznék valamit. Ha apa azt mondja, hogy ne vegyél levegőt, akkor azt is megteszed? A 10 perces út átment kihallgatásba, Kadir. Egy dolgot kérek tőled, és megteszed. Hozz össze Ahmeddel, beszélek vele. Na persze. Múltkor is beszélni akartál vele. Itt az eredmény. Nem kell félned, tanultam a hibámból, nem követem el még egyszer.
De Büsrát nem hagyhatom ilyen állapotban. Rátok most nincs szükség, köszönöm. Gyere velem, sétálj. A szabadság alatt ide jössz a házunkhoz. Mindenki itt van. Mi az ördög bajod van? Nincs türelmem a hisztiaidhez. Mondd, amit mondani akarsz, vagy ha nem teszed, akkor... Teherbe estem. Olyankor sokkal jobban megérdemled a figyelmemet, amikor nem nyitod ki a szádat. Igazad mondok. Ez nem így működik, ugye tudod, ó? Soha többé ne gyere ide. Merre jártál? Dolgom volt, de megoldottam, anya. És mit akart? Derítsd ki, hogy mit akar. Komplikáció nélkül zárd le ezt az ügyet. Készülődj, a végén még elkésünk. Gyere! Ben úr, kérdezd meg az apósodat, hogy mit kér. Apuka, kérsz még valamit? Nem, köszönöm. Jól van. Az érdeklődés felülmúlt minden eddigi társadalmi eseményt. Az egész ország erről beszél. Mehmet Ali Saruhanli unokájának, Gisem Saruhanlinak az esküvőjéről van szó természetesen. Az argentin milliárdos Sebastián García mennyegzőjét Gisem Saruhanlival először Buenos Airesben tartják meg, majd Isztambulban következik a második nagyszabású családi ünnep. Az isztambuli esküvőt a hírek szerint a Dzsirán palotában tartják majd. A lány nem megy hozzá egy szegény fiúhoz. Hát igen, ez a világrendje, Kübra. A pénz magához vonzza a pénzt. Bár csak a miénk lenne a pénz 1%-a. Mit tennél a pénzzel, Kadidzsán? Csak poénból mondtam, nagyapa. Én most nem viccelek, unokám. Komolyan kérdezem, mit tennél azzal a pénzzel? Nem tudom. De jó lenne. A pénznek önmagában nincs értéke, unokám. Pénzen nem lehet boldogságot venni. Ha értékes életet akarsz élni, akkor sok minden fontosabb, mint a pénz. A jó erkölcs, az ima, a bizalom és a hála is. Ha pénzen lehetne boldogságot venni, akkor a gazdag emberek belehalnának a boldogságba. A Saruhanli család készen áll az indulásra a Buenos Airesben tartott esküvőre. Az esküvő költségei titkosak, de forrásaink szerint a 17 órás útra Mehmet Ali Saruhanli magángépet bérelt a családja és vendégei számára. Jó éjszakát, kedvesem! Itt a helyünk. Itt vagyok. Hányadik jött? 8.
A hétvége Bodrumban. Igen. Beszéljünk, ha megjöttem. Vannak dolgok, amiket nem tudsz arról az éjszakáról. Mire gondolsz? Most le kell tennem, később elmondom. Állásköszöntések szálljanak Allahhoz és imádság és jóság. Béke legyen veled, ó próféta, és Allah kegyelme. Béke legyen mindannyiunkkal és Allah szolgáival. Emin. Resmia. Miért hagytál el minket, Emin? Nem! Resmi Ayman! Resmi Ayman! Ayman! Ne tedd! Ayman! Resmi Ayman! Ayman! Miért hagytál el minket, Emin? Ne csináld! Resmia! Gyere vissza! Ne tedd! Ne tedd! Állj meg! Állj meg! Resmia! Nem maradsz. Keljen fel szépen. Segítsünk magát. Hogy kerül ide? Köszönöm. Resmia! Resmia! Ez az ön háza, uram? Maradjon a kocsiban, becsengetek. Nem, semmi szükség. Már épp elég gondot okoztam önöknek. Ugyan, dehogy. Köztünk maradnak a történtek, ugye? Hogyne, viszont látnia kellene egy orvosnak. Persze. Elmegyek, rendben. Az ég áldja. Önt is, uram.
Uram! Ha? Bent maradt a kulcsa. Igen. Jó éjszakát! Áldja meg az ég, jó éjszakát! Jasár? Mi az, drágám? Hallak, Raó, de jó. Miért hagytál el minket, Emin? Veszpia, nem tett! Hagyd abba! Ne csináld! Ne tedd! Hagyd abba! Hagyd abba! Ögek. Jasár. Nagyon rosszat álmodtam. Miről álmodtál, apa? Semmi baj. Apa, jól vagy? Jól. Emin először azt hitte, hogy csak álom volt. Ha nem látta volna a nedves pizsamát és a plédet a szennyes tartó tetején, azt hitte volna, hogy most is álmodik, és majd felébred belőle. A szíve megdermedt, amikor rájött, hogy a valóság és az álom egybeolvadt. Ez a mondat csúszott ki a száján. Teremtő, mondd meg a józan eszemet. Emin próbatétele a valósággal ezzel még nem ért véget. Igazából csak most kezdődött. Arra, kérlek, segíts. Orvosra van szükségem. Hozzászoktál, hogy kint sétálgatsz, Kadir. Jó reggelt. Van jó híred? Van. Utána néztem, miután beszéltünk. Nem tudtuk, hogy egy roncshalmaz lett belőle. Bűsrás soha nem mesél semmit. Na és hol volt? Mindjárt meglátod. Gyerünk, emberek, jó reggelt! Záróra van. Ettől kiózanodsz. Maradj ülve. Itt. Már nagyon régen nem jártam a bárban. Szervet. Esküszöm. Tudod, hogy folyton fájdalmaim vannak. Mutasd, hogy hol fáj Ahmed. Mutasd meg.
Más a test fájdalma és a lélek fájdalma is. Mutasd meg! Nem azért jöttem, hogy meghallgassalak. Ma csak néző leszek. Nem én beszélek vele. Kadir fog beszélni. Maradjál, mert ülj le. Nem ér hozzá. Azért vagyok itt, hogy őrködjek. Kadir, te menj hátrébb. Kezdjük előről. Gyakran megverted a húgomat? Gyakran. Elintéztem, hogy megfizess érte. Mondtad azt a húgomnak, hogy selejtesek a petesentjei, és emiatt soha nem lehet gyereke? Mondtad. Idegesítettél. Nagyon. Megkéseltelek téged? Igen. Nem vontad vissza a feljelentést. Apám miatt gondoltad meg magad? Igen. Börtönbe kerültem. Még te? Még most is. Vígan? Egy fedél alatt élsz a testvéremmel, akit bántasz. Immár 4. éve. De most nem ez a kérdés, hanem az a kérdés, hogy eddig miért nem váltál el tőle? Beszélj, Ahmed. Ne félj, nem csinál semmit. Tudod, hogy mi mentem keresztül, Kadir? A fájdalom, a szenvedés. Itt a májamnál, a lábamon. Ha esős idő van, úgy fáj, hogy szinte nem kapok levegőt. Képtelen vagyok lehajolni, hogy bekenjem kenőccsel. Szólj az embereknek, majd beken. Úgyis egyfolytában itt iszol, Ahmed. Ez nem igaz, esküszöm neked. Csak néha, mert fáj. El fogod engedni a húgomat, Ahmed? Esküszöm, hogyha nem így lesz, megetetlek a kutyákkal, és soha senki nem találja meg a csontsaidat. Megesküszöm. Megértetted. Adjon érte 260-at, igen, egyezzünk meg! Nem, az túl sok. Ennyiért megkösz, nem sokkal. 10 át, nem megy. Mikor kezdődött? Nem túl régen. 3 vagy 5 hónapja. Na és? Ismered a nőt és a gyereket? Az miért számít? Úgy értem. Ismered őket, vagy a képzeleted játszik veled? Nem csak képzelem őket. Kórházba biztos nem megyek. Emi, én nem vagyok neurológus. Belgyógyász szakorvos vagyok. Olyan vagy, mint a szomszédaim, akikkel összefutok az utcán. Itt fáj, vagy ott fáj, doktor úr. Mondd, hogy mi jut elsőre az eszedbe. Emi, amíg nem mész kórházba, nem megy. Kell egy CT felvétel, és ki kell vizsgálni téged. Megvennéd azt a kocsit? Nem tudom. Kívülről már átnézted. Se kard, se horpadás. Ugye? Nem tűnik hibásnak. Van elképzelésed erről a kocsiról, ugye? Talán igen. Engem régóta ismersz. Mondd el, hogy világít a sárga lámpa, vagy nem világít. Világít, Emi. Világít. A motor azt mondja, bajban vagyok. Nézd, így mutatom neked. Vedd nagyon komolyan a jelet, Emin. Szóval mi a probléma? Mondd el, Hassan. Ha nem nézek bele a motorba, nem tudom. Elképzelhető, hogy a lambda szonda nem működik. Az is lehet, hogy ki kell cserélni a gyertyákat. Lehet, hogy laza a tanksapka. Talán mindez együtt, Emin. Éppen ezért a kocsinak szervizbe kell mennie. Meg kell néznie egy szakembernek. Hassan, te segítesz rajtam. És itt segítesz. Nem csinálsz furcsa vizsgálatokat. Ha vért veszel, azt is itt. Nem győzhetsz meg, hogy kórházba menjek. Jaj, Emin, kérlek.
Miért nem vagy már anyáiknál? Sok volt a dolgom. Ma van az áldozati ünnep. Nem akartam, hogy túlságosan sok legyen a munkám az ünnepek után. Azon kívül apára vártam, a beosztottakkal is szeretne ünnepelni. Ahmed az előbb elindult egy hosszú útra. Szervettel együtt indítottuk el. Nem lett baja, ne félj, Büsrá. Többé nem jön ide. Az ügyvédje elküldi a szükséges papírokat. Neked is keresünk ügyvédet. Bízhatsz benne. Költöz haza. Vagy maradj ott, ahol vagy, csak rajtad múlik. De Ahmed már nem bánt. Azt hittem, hogy örülni fogsz. Azt fogják mondani, hogy nem sikerült. Nem tudtam megmenteni a házasságomat. Miért érdekel, hogy mások mit mondanak? Ne törődj vele. Nem idegen emberekről beszélek, Kadir. Anyám mondja. Már így is mindenki selejtesként emleget. Azt csak én tudom, hogy mi megyek keresztül. Ugyanaz a Büsra vagyok, aki elment az apja házából. A börtönben az egyik társunk rákos lett. Neki volt egy nagyon jó mondása. Minden nap, amit betegség nélkül töltök, egy új nap lesz, Kadir. Te is így leszel, Büsra. Minden nap kioldunk egy újabb csomót. Egyszerre nem lehet mindet kibogozni. Te leszel, aki elmondja apánknak. Kadir, hogy mondjam el neki? Üzleti ügyei vannak más városban. Megkéred, hadd költözzél haza, míg a férjed visszajön. Aztán Ahmed elküldi a vállási papírokat. Addigra már én is kint leszek. Megoldjuk. Van még más is. Köszönöm, Kadir. Miattad csinálom. Mindent megteszek, hogy végre biztonságban legyél. És meghalt? Ki? A társad a börtönben, aki rákos volt. Nem. Úgy beszéltél róla, mint aki meghalt. Az ég szerelmére. Nem halt meg, csak kiengedték. Boldogan él a családjával. Az jó. Kadir, állj meg! Nem, tedd el. Hadd ne könyörögjek, Kadir. Neked nagyobb szükséged van rá, mint nekem. Köszönöm. Kösz. Hová indulsz? Visszamegyek a börtönbe. Szállj be az égre. 2 napja kényeztetsz, bátyám. Sok minden lehet az oka. A legrosszabbal kezdem. Lehet, hogy agydaganatod van. Emin, ne legyél csökönyös. Mire gondolsz? Ha egy zöldség olyan szép színű, mint a sárgarépa, akkor vajon miért nő a föld alatt? Fogalmam sincs. Miért? Én sem tudom.
De manapság az apám helyett ilyesmiken gondolkodom. Áldott ünnepet neked, Emin úr. Köszönöm neked is. Áldjon meg az ég. Köszönöm. Téged is. Áldott ünnepet. Neked is. Köszönöm. Áldott ünnepet. Neked is. Nagyon köszönöm. Neked is. Gyere, menjünk. Apa, Ha? Ahmet, szóval területről területre fog utazni. Áthelyezték a marketing osztályra. Ez jó. Örülök neki. Emiatt sokat lesz a városon kívül. Szívesen hazaköltöznék hozzád. Persze. Hogyne, lakjál velünk, lányom. Ne maradj egyedül. Imádkozom, hogy ne legyen másféle baj. Nincs, apa. Jó. Emin bácsi. Jansu. Jansu, hogy vagy, kicsim? Áldott ünnepet kívánok. Neked is, kedvesem, neked is. Nézd, hazalátogat az édesapjához és az édesanyjához. Isztambulból is hazajön. Nagyon helyes. Kerestelek. Azt mondták, még bent vagy. Ünnepnapon is dolgozol, Büşra? Mit csináljak, ha szeretem? És? Mesélj! Mi újság veled? Milyen az életed? Minden rendben? Szerencsére minden szuper. Nagyon kényelmes. Nem foglalkozom azzal, hogy mikor megyek és mikor jövök. Isztambul nagyváros. Senki nem ismer senkit. Itt meg, ha köhögsz egyet, az egész város tudja. Ez igaz. Nemrég találkoztam egy fiúval. Randizgatunk. Elég jó pofa srác, csak nem is tudom, talán nem lesz semmi komoly. Csak egy flört. Hogy érted, hogy csak egy flört? Úgy, hogy időnként szeretek vele beszélni. Amikor unatkozom, felhívom. De ha sokat beszél, azt mondom, nem érek rá, és kész. Üdv itthon, Jansu. Üdv neked. Ne szólíts Jansunak. Jansu kisasszony. Csak 2 évvel idősebb nálam, Büşra. Ezt be kell fejeznem. Kadircsán, vidd el hozzánk Jansut, rendben? Hogyne, elviszem. Nekem jó így. Akkor indulhatunk? Jó munkát, barátnőm. Később jövök. Közbátyám. Menj vissza, hogy nyugtunk legyen. Komolyan mondod? Persze, Kadir. Az elmúlt 2 nap után úgy teszel, mintha semmi se történt volna. Csodállak érte. Erre meg hol találtál, Ilhán? Tudom, hogy ez hiányzik a gyűjteményedből. 1953, amerikai darab. Az egész világon csak 3 darab van belőle. 2 múzeumban, egy meg annál, az amerikainál. Vagyis csak volt, hiszen már a tiéd. Hogy vetted rá, hogy eladja? Ragaszkodott hozzá, hogy a fiára hagyja. A gyerek meg egy elkényeztetett sznob. Nem is ért semmihez. Mondtam, hogy a fiánál sokkal jobban vigyázol a kocsira. Elfogadta. Rávetted, hogy ne szeresse a saját fiát. Szerintem megmutattam neki az igazságot. Sok boldog születésnapot. Legalább 40-et. Nagyon köszönöm, barátom. Hogy háláljam meg? Mit szólnál, ha a kocsi igazi verziójával elmennénk valahová? Sosincs rá időnk, barátom. Ugyan? Szólj Eilülnek, és minden megoldódik. Oké, rendben. Jut eszembe, lejárt a hitel részlete. Nemrég szóltak. Neked nem mondták? Tudtál róla? Aha, említették. Miért nem értesítettél Meli? Nem akartalak ilyen aprósággal zavarni. Meli úr, Eljül asszony kérte, hogy mondjam meg, hogy minden készen áll. A vendégek csak önre várnak.
Megyek. És? Mi? Mikor fizetett ki? Ugyan, Ilhán. Gyere. Gyere! Jöhetnek. Lehet, hogy Melik ma a 40. életévét tölti be, viszont a munkában olyan teljesítményt nyújt, mint a 100 éve élne. Emeljük a porrunkat Melikre! Ezennel átadom a mikrofont a barátjának, Ilhánnak. Remélem, jól szórakoztok. Nagyszerű és kivételes társaság gyűlt ma itt össze. Azért, hogy megünnepeljük Melik születésnapját. Milyen szép. Ti tudjátok, hogy fiatalabb vagyok Meliknél. Ezért nekünk nincs olyan sok közös emlékünk. De annyit elmondhatok, hogy mozgalmas a közös múltunk. Barátokként sokat utaztunk együtt. Bejártunk talán 50 országot is együtt. Egyszer arra is rákényszerített, hogy kínai kaját. Az utazásokon kívül üzletelünk is. Nemrég kölcsönkért tőlem egy nagy összeget. Csak hogy a 2 hónapja esedékes részletet nem fizette ki. Kénytelen leszek elindítani a végrehajtást. Már meg is tettem. Elkezdhetik, uram. Elnézést, uram. Elnézést. Köszönöm. Pillanat. Mi folyik itt? Mi folyik itt? Nem csak Melik tartozik. Jen, Kenan, Fikret, Jáiz. Nem vagyok a malac persejetek. Nem használhatjátok a pénzemet, amikor csak jónak látjátok. Épp ezért fizessétek időben a részletet. Nem csak a születésnapokat teszem tönkre. A hálószobátokat is. Meli, boldog születésnapot! Tessék, ezt is vigyázz. Jó munkát. Jó. Jisem Saruhanli esküvője, melyről napok óta cikkeznek a sajtóban, borzalmas tragédiába torkolott. Mehmet Ali Saruhanli, Izel Saruhanli, Jisem Saruhanli és a család összes tagja rajta volt a gépen, mely lezuhant. Az ok ismeretlen. A hírek szerint senki sem élte túl a tragédiát. A gép leszállás közben eltűnt a radar képernyőjéről.
Mehmet Ali Saruhanli, aki az unokája esküvőjére utazott a családjával Buenos Airesbe, valószínűleg nem élte túl a repülőgép szerencsétlenséget. Az eddigi információink alapján senki sem élte túl a tragédiát. A mentőegységek, valamint a hatóságok teljes gőzzel folytatják a mentést, de a remény a túlélésre sajnos minden egyes perccel csökken. Büsra, apa hol van? A szobájában. Nézd meg, hogy ott van-e. Mi a baj, Kadir? Te megnézed. Én itt várok a vonalban. Apa! Maradj ott! Jól vagy, apa? Jól, persze. A szobájában van Kadir, de nem engeded be. Oké, el nem mozdulj belőle. Bátyám, mondd el, mi van. Te maradj mellette, és nézd rá. Büsra, menj el, lányom! Maradok, apa. Menj csak haza. Ahogy akarod, apa. Teljesen megőrültél? Agyalágyult vagy, Burák? Egy gépre tetted fel a családot, senki sem maradt életben, senki közülük! Miért nem építettél ki több gépet? Miért döntöttél egy gép mellett? Ilhan úr, egy pillanat. Miért kezdtél magyarázni? Tudod, hogy több $100 millió fektettem bele? Ha a cég tönkre megy, én sem úszom meg, nem maradsz életben, Burák. Ilhan úr, ahogy megtudtuk... Hallgass már! Ne beszélj semmiről. Mász be alá, mász be fölé, mindegy, csak old már meg. A holdingot nem veszíthetjük el. Miért hagytál el minket, Emin? Ez kés, egy kés. Ez kés. Kalapács. Fogó.
Dugókulcs, fogó, lapos réső. Jó? Minden rendben van. Még minden rendben van. Kadir! Látogatód van. Ki? Apád. Szóval tudtad, hogy hol vagyok. Nem beszéltél, ugye? Nem jártattad a szádat, nem mondtál semmit. Hát nem. Helyes. Nem mondd el. Senki sem tudhatja. Azért jöttél be 4 év után, hogy ezt elmondd? Igen. Azért jöttem, hogy elmondjam. Egy CT-re lenne szükségünk. Nem akarok semmi ilyesmit. Azt mondtad, vannak más tesztek is. ...32. Emin, kezdj el visszafele számolni. Miért? Csak kezd el. 32, 31, 30, 20, 29, 28, 27. Milyen színeket látsz a kártyán? Zöld, kék, sárga, piros, sárga, piros, zöld. Az alsó képek közül melyik egyezik meg a felsővel? Hívlak, amint megvannak az eredmények, Emin. De fontold meg még egyszer a tomográfiát. Ha elvégeznénk, többet tudnék mondani az állapotodról. Nem, hagyd abba, elég lesz. Ott lesz a temetésen? Megtaláltuk McMetali úr testvérét. Már az egész világ a napfogyatkozásra készül. Törökországban a hold a napkorunk 60%-át takarja majd ki. Hasonlóra már több éve nem volt példa. Az északi országokban ettől kevesebb arányba kell számítani. Apa, hol vagy? Miért? Mi történt? Már úton vagy, igaz? Igen, történt valami? Ne aggódj.
A sokak által várt napfogyatkozással folytatjuk. Szakértőket kérdeztünk a jelenségről. Mi is történik pontosan, mikor a hold a föld és a nap közé kerül? Emissaru Halley? Én vagyok. Örvendek, jó napot. Vállalati jogász vagyok. Fogadja részvétel. Köszönöm. A kocsikat vajon itt vették Törökországban? Gondolom. Tényleg ezen jár az eszed? Érdekelne. Megnézem. Erre tessék. Egy rakat kocsi áll a ház előtt. Ott susmognak apával. És csak ennyit tudsz kérdezni? Megvan. 5,5 millió egy ilyen. Az igen, kérem szépen, van ott pénz. Hát, ezt nem hiszem el. Anyuka, ezek meg kik? Fogalmam sincs, lányom, honnan tudja. Akkor pénteken a Tesvikie meccsetnél. Isztambulban megbeszéljük a további részleteket, Emin úr. Van olyan hozzátartozója, akit még értesítenünk kellene? Nem kell. Egyedül megyek majd. Akkor mi most mennénk is. Persze. Még egyszer részvétem. Köszönöm. Kedves öntől. Viszontlátásra. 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 Mi folyik itt? Mondd el. Te biztos tudod. Esküszöm, én is csak annyit tudok, mint te. Halló? Mi a helyzet? Nem értjük, mi történik. Az előbb ügyvédek voltak itt Isztambulból. Te tudod, hogy kik lehetnek? Nem. Fogalmam sincs. A felnőttek jöjjenek ide, a gyerekek maradjanak. Ez apa volt? Biztos beszélni akar. Amint megtudok valamit, keresni foglak. Gyertek be. Hát így állunk, Emin úr. Remélem jó hír lesz. Nem kezdtek el kérdezősködni arról, hogy mi történt ma. Majd én megyek és elintézem. Hová mész, apa? Elnézést, apa. A gyerekeknek meg mondjátok meg, hogy ne fecsegjék ki a dolgokat. Semmi sem történt. De mi nem történt, apa? Semmit sem tudunk. Elmondanám, ha tudnod kellene róla. Jól van, csak ennyit akartam mondani. Köszönöm. Itt vagyunk a Tesvikie mecsetnél. Sokan összegyűltek. Megyek. Ügyvéd úr, a kamerások végig itt lesznek?
Mit szeretne? Mit tegyek, uram? Jobb lenne, ha nem fotóznának. Nem akarom, hogy tudják, ki vagyok. El tudja ezt valakivel intézni? Jobb, ha elmennek. Rendben, nem. Gyere fel. Uraim! Részvétel. Kedves, köszönjük. Köszönöm, köszönöm. Emin úr, fogadja részvétel. Köszönöm. Köszönöm. 4 évig szolgáltam a néhai Mehmet Ali úrnál. A hirtelen halála... Nem jó az időzítés. Inkább a személyzetisnek mesélje el. Ne vegye rossz néven. Még egyszer részvétel. Köszönöm. Köszönjük. Kövess, csak tedd le a kamerát. Miért kellett temetésből ilyen nagy ügyet csinálnunk? Ne kérdezősködj. Keresnünk kell egy nyugisabb helyet. Csak gyere. Ó, urasszony, megkérném, hogy távozzon. Most nem alkalmas. Most nem akarok bajt. Kérem, ó, urasszony. Mutasd, melyik az? Ott áll. Az a férfi a kardigánban, ő az? Igen, de... Most szórakozol velem, Burák? Ilhan úr, jöjjön egy percre, kérem. Tisztítsd meg, kérlek, bűneiktől! Tisztítsd meg, kérlek, bűneiktől! Tisztítsd meg, kérlek, bűneiktől! Most pedig mondjuk el együtt a temetési imát. Kezdjük! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Nagyapánknak nem volt élelmiszerboltja. A nagyapját csak Szatócsnak hívták. Szervet fejezd már be. Bátyám, azon gondolkodom, hogy lehet, hogy rokonok vagyunk. Nevetséges vagy. Allah békéje és kegyelme legyen veletek! Allah békéje és kegyelme legyen veletek! Most pedig fohászkodjunk elhunyt testvéreink lelkéért. Részvétel. Köszönöm. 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 Jásár, ne kérdezz semmit. Én is csak épp annyit tudok, mint te. Nem jöttem erre olyan gyakran, az ékszerelmére ne kezdjük ezt. Esküszöm, többé nem jövök ide. Nézd, az nem Emin úr. A fenébe! Fogad részt. Igazán kedves, köszönjük. Biztos nagy bent a tömeg, főzni se tudsz. Igazán kedves, köszönjük, de... Lányom, ne is törődj vele, ez így szokás a halotti tornál. Annyit fáradozott Hamide néni, meg mindegyik őjük, de nincs erre semmi szükség. Csak megegyezik a vezetéknevünk, ne vegyék a szívükre, ne haragudjanak, de menjenek haza, kérem! Még egyszer fogad menjenek! Ne fogadjatok el semmit se. Persze, anyuka, nem engedünk be senkit se. Bin úr már el is küldte őket. Sokak érdeklődését felkeltette az a férfi, aki az első sorban állt a Saruhani család temetésén. Megfulladok. Gyere, anya, nézd, ott van Saruhani ügyvédeinek írásbeli nyilatkozatát. A holding ügyvédei megerősítették, hogy Emin Saruhani, Mehmet Ali Saruhani bátyja, egyben az egyetlen túlélő örökös. Mi? Azt ígérik, hogy ez meg hogy lehet? részletesebb információkat juttatnak a sajtó részére. Apa, gazdagok lettünk?
Saruhanli, akiről soha nem beszéltek, és akinek a létezéséről sem tudtunk ezidáig, még nem nyilatkozott a témában. Később még beszámolunk a fejleményekről. Kadir, az ott nem az apád? Nem, hogy lenne már az? Miért lenne az apám a tévében? A vezetéknév stimmel? Biztos rokonok? Nem, dehogy is. Csak hasonlít a két név. Kadir, ha hívnál valakit, van 5-10 perced. Nem kell, köszi. Nincs rá szükség. Jól ismeri Emin Saruhanli? Igen, persze, évek óta barátok vagyunk. Nagyon jó ember. Egy igazi családapa. Remek gyermekei vannak. Mind rendes segítők, és esküszöm magát. Köszönjük, szép napot. Folytassuk önnel. Ön is jól ismeri Emin urat? De jó ég. Jasár, annyian állnak kint, hogy nem tudok bemenni a házba. Beengednél a hátsó ajtón? Rendben, megyek. Fogadja őszinte részvétünket, Emin úr. Köszönöm, igazán kedvesek, köszönöm. Ön is ismeri Emin urat? Nagyon kedves ember. Igen, már régebről. Részvétünk. Köszönöm. Ez szörny. Igazán kedvesek. Jó napot. Őszinte részvétel. Köszönöm szépen. Köszönöm. Részvétem. Köszönöm. Részvétem, Emin úr. Allah áldjon meg minket megértéssel. Nyugodjanak békében. Köszönöm. És ön is csak nemrég tudta meg. Emin úr, fogadja részvétem. Köszönöm. Még csak nem is sejtette, azt hitte, hogy csak névhasonlóságról van szó. Igen. Tedd csak oda, lányom. A lényeg, hogy ne csüggedjen. Koncentráljon a jövőre. Az ön és a családja jövőjére. Ödem is jövőjére, igaz? Így van, polgármester úr. Mi vagyunk a Saruhanli család Ödemisből. Vagyunk, akik vagyunk. És ezután is úgy fogunk élni, ahogy eddig is tettük azt. Jasár, apa már öreg, nem? És akkor mi van? Mármint cukorbeteg, magas a vérnyomása, meg minden. Le kellene vennünk a terhet a válláról, vagy orvoshoz vinni, nem? Mit akarsz ezzel mondani? Csak hogy jobban oda kellene figyelnünk rá, végül is már öreg. Az ég szerelmére. De Jasár... Az ég szerelmére. Csesme vagy állás? Bácsikám, felejtsd el a nyaralót, nem vehetnénk inkább egy kocsit? Ti már Persze, milyen hogy kocsiról fogunk. Most már beszéltek? van A régit meg eladhatnánk. Dehogy adjuk. Üljetek le. Mehmet Ali Saruhanli a bátyám volt.
Sok évvel azelőtt, hogy elvettem anyátokat, mikor ti még nem is léteztetek. A nagybátyátok és én. Mindegy, nem számít, mi történt. Sosem meséltem erről másoknak se. Nehogy rosszul érjen minket. Azt mondtam, én is most tudtam meg. Akkor te mindvégig tudtad, apa? Semmi sem változott, fiam. Mi itt vagyunk. Nekünk itt az üzlet meg a ház. Nem vetünk szemet más pénzére. De ő nem akárki, apa, a bácsikánk, az nem más pénze. Szervet, csitt. Továbbra is úgy fogjuk élni az életünket, ahogy ezt eddig is tettük. Csak ennyit akartam mondani. De akkor is. Kedves Emin úr, először is hadd fejezzem ki részvétem. Hosszú élettel áldjon meg minket az úr. Biztos ismeri a lányom helyzetét. Kórházról kórházra járunk. Szüksége lesz rá, ha továbbra is. Tavaly temettem el a bátyámat. Azóta én vagyok az egyetlen kereső a családban. Nagyon nehéz helyzet. Nem tudom visszafizetni a banki kölcsönt. Megígértem, hogy fizetem a fiam esküvőjét, de nem engedhetjük a meg fiam magunknak. külföldön tanul. Van pénz ennivalóra, Most de... egy kerekes székre lenne szükségünk. Már 47 éve ismerjük egymást. Egy utat járunk. Néha együtt, néha külön. 47 éve. Kimondani könnyű. Eltitkoltad a gyerekek elől. De előlem miért titkoltad? Mi az oka? Mi lett volna, ha tudom, hogy van egy testvéred? Elmondtam volna másnak. Talán ennyire nem bízol meg bennem. Mindegy. Nem ez volt a lényeg. Mást akartam mondani. Mióta Kadir elment, egy szót sem szóltam hozzád. De minden este erre a párnára hajtottam le a fejemet. Nem hagytalak el, nem mentem sehová. Nekem nem kell tőled semmi sem. Ha engem kérdezel, én nem akarok elmenni innen. Itt születtem, itt nőttem fel, itt van az anyám és az apám, a testvéreim eltemetve. De nem merészeld elvenni a gyerekektől is az esélyt. Nem fognak ellenállni. Nem fognak egy szót se szólni, de csalódottak lesznek. Mérgesek. Ne csorbítsd meg a jogaikat. Ugyanannyi beleszólásuk van ebben, mint neked. Allah színe elé lépni nagyon nagy teher az ember számára. Ilyen korban már súlyos teher.
Bármi is az mond. Felkészültem a legrosszabbra. Korai Alzheimer-kór. Néhány évben gondolkodj. Lassan fejlődik ki. Már vannak különféle gyógyszerek, amelyek segíthetnek kontrollban tartani. Mennyi időm van még? 3-4 év. 3. Talán. Három tavasz, 3 nyár. 3 ősz, 3 tél. Ennyi van még hátra. És aztán? Aztán nehéz lesz felőled hallani. Itt leszel, de nem látsz majd. Hallani fogsz, de nem fogsz érteni. Gondolj a kertedre, a zöldségekre és a gyümölcsökre. A levelek élőknek tűnnek, de nem tudjuk, mi van a felszín alatt. Emin végül hazatért. De még nem tudott belépni a lakásba. Elidőzött egy darabig a kertben, és azon gondolkodott hosszasan, amit a barátja mondott. Amikor a kert hátsó részéhez ért, lehajolt, kinyújtotta a kezét, megfogta egy zöldségszárát és kihúzta a földből. Nem sokára már ő is olyan lesz, mint az a répa, amit a kezében tart. A levelei élőnek tűnnek majd, de Emin már nem lesz vele tisztában, hogy valójában a föld alatt él. Mi értelme az egésznek, ha nem is tud róla, hogy létezik? Ekkor döntésre jutott. Ha tudta volna, mihez vezet ez majd, talán nem kapkodta volna el a döntését. Minden jót. Remélem nem látlak többé. Úgy legyen. 1 héttel később. Itt jó lesz. Szép napot. Anya! Megjöttem!
Köszönöm, lányom. Allah nevében. Elkezdődött! Nem menjünk inkább be. Nehogy bal szerencsét hozzon ránk. Legalábbis ezt mondják az idősek. Ilyen jelenségek után földrengések, áradások, meg hasonló katasztrófák történnek. Végre már! Mit mondasz, fiam? Napfogyatkozás, apa! Napok óta erre vártunk. Nem is számítottunk rá. Mára mondták, nem? Ne nézd annyira szívem, még valami baja lesz a szemednek. Jól van, anya. A bátyámnak van napszemüvege, majd azzal nézem. Jó. Add ide a telefont, és csinálok egy képet. De el ne ésd. Rendben. Most már inkább ne nézzük. Még a végén bal szerencsét hoz. Anya, miért hozna ez bal szerencsét, de tényleg? Ezt szokták mondani az idősek. Ezután földrengések, áradások, meg ilyesmik szoktak történni. Allah óvjon minket. Anya, azok csak babonák. Ne hidd el őket, ez is a teremtő műve. Vedd fel, ez a tiéd. Allah kérlek, óvjon. Várj egy kicsit, szépen sorban. Most mi legyen? Csak áldogáljunk? Majd szólnak, ha szükségük lesz ránk. És mi lesz, ha nem szólnak? Fognak. Vegyétek fel a papucsokat. Így né. Tessék, fogd. Add oda a bátyámnak. Te is vegyél fel egyet, Yusuf Emin. Gyere, nézd! Ha? Mit? Most mit fogsz mondani a fiadnak? Mit mondasz neki? Elmondod neki, hogy ott hagytuk? Ha? Elmondod neki, hogy az egész család eljött Isztambulba? Ne vedd fel! Ne vegyem fel, már pedig felveszem. Mi az, hogy nem? Ne vedd fel! Felveszem. Mi az? Apa, hol vagytok? Senki sincs itthon. Eljöttünk azért. Történt valami? Ugyan nincs semmi baj. Semmi sem, minden rendben van. Hol vagytok? Hová lett mindenki? Isztambulban, itt is maradunk. Megtiltottam, hogy elmondják neked, anyádnak se engedtem. Senki sem emelt szót a döntésem ellen. Mert a gyerekeim szót fogadnak nekem, nem ellenkeznek. Más családra vágytál, hát menj! Menj és alapíts családot, légy te a családfő. Te döntesz majd, tiéd lesz az utolsó szó, értetted? Négy évet töltöttem. Miattad a börtönben, apa. És azt mondod, hogy alapítsak saját családot? Nem miattam kerültél börtönbe, saját hibádból jutottál oda. A testvéremet... El se kezd! Felesleges erőlködnöd. Ott van neked az a nagy lakás, használd bölcsen. Jól van, most lerakom. Ne nézzetek így rám, hozzátok a cuccotok, kezdjetek valamit magatokkal.
Van bármi, amiben segíthetünk? Csak bevisszük a kocsiból a cuccainkat. Majd mi megcsináljuk, szervet. Nem. Mindenki saját maga viszi be a holmiát a házba. Gyerünk. Gyerünk. Mit tehetünk önökért, Emin úr? Segíthetünk valamiben? Semmit. Később majd szólok. Ha gondolja, körbevezethetem a házban. Nem kell. Majd később beszélek önnel. Jól van. Hallottátok Emin urat? Mindenki folytassa a munkáját. Milyen munkát? Csak álljatok készen, amikor hívnak. Kadir csak áldogált az utcán. Se az anyja, se Büsra nem hívta fel, hogy elmennek. De hogyan is hívhatták volna fel, amikor Emin figyeli a lépteiket? Ezért nem is tudott Kadir egyikőjükre se haragudni. Áldogált még egy kicsit az utcán. Mikor magához tért, visszament a lakásba, ami már csak egy üres kagylóra emlékeztette. Valami legbelül azt mondta neki, hogy már semmi se lesz újra a régi. Hogy indult a napja? Egész jól. Jó hangulatban van. Szuper. Hogy vagy ma, apám? Milyen volt az esküvő? Nagyon szép volt. Te titkolsz előlem valamit? Nem, apukám. Mit titkolnék? Kapcsold be a tévét. Elromlott, apa. De majd megjavítatom. Nézni akarom. Jó van, apa. Nem szabad látnia a híreket. Játszatok le neki valamit korábbról, vagy egy mondást. De semmit se halljon a Saruhanikról. Nem tudhatja meg, hogy meghaltak. Értetted? Azonnal szólok a többieknek, Ilhan úr. Szervet úr, miben lehetek a segítségére? Ha szeretném, megmutathatom önnek a szobáját. Mit művelsz, megőrültél? Mi lenne, ha azt csinálnánk, hogy felviszem a csomagom a szobába, te pedig pár perc múlva utánam jössz? Tégy úgy, babám, megyek. Mi az? Mi történt? Semmi, apa. Add azt ide, apa nagyon szereti. Jó étvágyat. Itt a kenyér is. Anya, kérsz egy bagettet? Ide adnád? Nagyon finom. Add ezt oda az apádnak. Egyetek. Fogjátok meg. Egyetek. Anya, fogd meg, nehogy lehessen. Jut elég. Igen. Egyetek. Köszönöm. Négy évet töltöttem. Miattad a börtönben, apa. Nem miattam kerültél börtönbe, saját hibádból jutottál oda.